Na, sziasztok, Zsír jelentkezik. Nem a macska seggét kell nézni, hanem a dugattyukat. Hát bemutatom nektek Beta 300, meg 350, ezek a 300-asok, ez pedig a 350-esnek a dugója. Meglepetés. Macska köbét szívja a véremet. Nézzétek meg, milyen csodálatos kis dugóját még úgyse láttatok. Itt lehet megnézni. Egyébként ez egy kovácsolt dugó. Lehet látni. Egy Weisseco dugó. Amerikai gyártmányú. Ez a 350-nek a dugója. Majd azért elmondjátok nekem, hogy itt mire van, vagy én a végén elmondom. És akkor itt lehet látni a dugókat. 77-93, 72-96 vagy 95, mindegy. 71-95, és megint 71-95. Annyi a különbség ezek közt, csocsókkal nézzétek, hogy szívja a véremet? Igen. Hogy 13-tól ez a három dugattyú, 13-tól ez a 300-as, az a jellemző rá, nem mint a KTM-nek, amelynek az egyik oldala nyitott, mint a Weisseco-nak, látjátok? A szívó oldala nyitott, hanem a Bétának a tökéletesebb vezérlése érdekében a dugó maga mind a két oldalt zárt. Ez egy 300-as, 71-95-ös dugó, 13-tól 17-ig az összes Béta ilyen, lapos. Egyébként a KTM-nek is lapos a dugó teteje. Ebből van 3 méret, 71-95, 71-96, meg 97 a C. 18-tól 21-ig annyit csináltak, emelték a kompressziót, és nem lapos, hanem domború a dugattyú. Közben a csocsokát nézzétek meg, csocsokkal itt rosszalkodik, ráfeküdt a dugóknak a műanyagjára. Szóval 13-tól 17-ig lapos, ugyanaz 71-95, domború, nagyobb kompressziós, hengerfejhimás, 18-tól 21-ig, és ez 22-től egészen 26, 27, 28-ig szerintem ugyanez, ez 72. Lényegében 72, nem 71. Lehet látni egyébként, ha rárakod, egy milliméterrel szélesebb a dugó. Hát nem lehet látni, de na, jó. Szóval 13-tól 17, 18-tól 21, és 22-től fölfele szintén domború, csak egy milliméterrel szélesebb, mert 22-ben szélesebb lett a dugó, és rövidebb lett a löket. És ez az új 350, ez lehet látni azért a méretkülönbséget, itt azért lehet látni. Látjátok? Ez ugye 78-as, itt írja 77-93. Ez van a 350-ben, és itt a szívó oldalon ez a luk, vezérlő luk megvan. Szerintem egyik legszebb dugón valaha láttam, ez a Weisseco. Ezek a bemélyedések itt nincsenek meg. Látjátok? Viszont ez is domború az égéstere. És akkor megmutatom nektek újra. Így néz ki. 72, de 71 lapos, 71, 72 domború, 73 domború, és 78, nem 77, 78 domború. Ezek a Béta dugattyúk. A 250-et meg a 200-at nem hoztam ide, de ugyanígy néznek ki, mint ez lényegében. Van rajtuk ez a szép kis
molibdén diszulfid bevonat. És el kell, hogy mondjam, hogy nagyon megbízható cuccok. Úgyhogy fiúk, lányok, puszi, üdvözlöm mindenkit, csak előre, Zsír TV.